volt azt látni, hogy minden feladatba beleadtak mindent, és akár a lányok, akár a fiúk, hogy olyan komoly versengés alakult ki köztük, hogy abszolút kívülről is nyilván feladatom volt, hogy beálljak, de örömmel tettem, és jó volt az, hogy tényleg egy ilyen közösség alakult ki Kiskohalason. Fontosnak tartom azt, hogy minél több helyre eljussunk, és minél több gyerekhez, fiatalhoz el tudjon az jutni, hogy a katonai pályán mi mindenre nevel a sport és a katonai pálya, és ha ezt ketten egyszerre csinálják, abból pedig csak jó dolog jöhet ki. Úgyhogy jó ezt látni, és örülök neki, hogy minél több helyre el tudunk.